Önfeledten játszanak a gyerekek a Rákóczi úti óvoda udvarán, míg az épületben számukra is fontos esemény történik. Gyermekekkel sportolásra buzdítsuk. Nagy hangsúlyt fektet a Samsung a gyermeksport támogatására, ezért is hirdették meg nyár elején azt a programot, melyel egy külön erre a célra kifejlesztett okostelefon alkalmazással sportolva gyűjthették a pontokat a fehérváriak. Ezeket a pontokat váltotta most a cég kézzel fogható ajándékokra. Országszerte 100 millió forint értékben osztanak szét termékeket, ebből 5 millió forint értékű eszközpark került most a fehérvári óvodákba. Mi a gyerekeken keresztül szerettük volna megmutatni, hogy mennyire fontos a sport, és hogy az gyerekkorban kell elkezdeni, mert utána már, ha akkor nem kezdeszik ezt meg, akkor felnőttkorban már problémákat kell kezelni, egészségügyi problémákat, és hogyha ez természetessé válik és beivódik a gyermekek mindennapjaiba, akkor azt gondolom, hogy egészségesebb felnőttekkel fogunk találkozni. Az úgy, hogy a Samsung most egy kitűnő partner. Csupa jó dologról, gyerekekről és sportról szólt ez a program, mondta az átadón Székesfehérvár polgármestere, aki hozzátette, Székesfehérváron nem is kérdés a sport szeretete. Ez gyakorlatilag egy egységes csomag minden óvoda számára, ami áll mosógéből áll, porszívóból áll, monitorból áll, nyomtatóból, és néhány még elektronikai vagy háztartási készülékből. Ami nagyon fontos, hiszen a óvodáink számára ez látszott is itt az intézményvezető arcán, hogy nagy segítség, nagy támogatás, de a legnagyobb segítség és támogatás az azt gondolom az, hogy minden ilyen akcióval ezt a mozgás szeretetét, a sport iránti szeretetet lehet erősíteni. Köszönjük szépen! A fehérvári óvodák nevében az ünnepségnek helyet adó Rákóczi úti óvoda vezetője köszönte meg a cégnek az értékes adományokat. Ezek mind-mind olyan értéket képeznek, amire nagy szükségünk van, hiszen ahhoz, hogy ne csak játékok legyenek az óvodában, hanem tiszta környezetet is biztosítani tudjunk a gyerekek számára, ez ehhez elengedhetetlen eszközök. A Samsung vezetői azt mondják, lesz még hasonló kezdeményezés. Továbbra is fontosnak tartják ugyanis, hogy a társadalmi felelősségvállalás mellett a felnőtt lakosság is példát mutasson a gyerekeknek a sportolás fontosságáról, szeretetéről.